Jövenni. És erre van fogadókészség. Nem látták? Na mindegy. Leszarom. Nem változtatok az életmódomon. Elvesztettünk egy drága embert, Darvas Ivánt. Sokszor volt szó róla, hogy eljöjjön a műsorba, ez hol azért, hol amazért, hol emezért nem valósult meg. Engedjék meg, hogy egy történettel emlékezzem rá. 2 órát töltöttünk a Budapest szállóban, mintegy az ő látogatását előkészítendő. És akkor mesélte nekem Darvas Iván a következő történetet. A dolognak van annyi előélete, hogy én tudtam róla, sőt rádiókabaréba is meghívtam ebben az ügyben, hogy ő mindig házakat tervezett papíron, de sosem építkezett. Na mondom, most mi van az építkezéssel? Belevágtunk. Vettünk egy csodálatos telket. Ismerősökön keresztül egy alkalmas kivitelező bukkant fel valahonnan Pilisegresről. Bauman úr. Bauman úr felvonult teherautókkal, állványzatokkal, nyersanyagokkal. Hát mondom, Bauman úr valami előleged, művész úr, szó sem lehet róla. Jártunk, felszépen emelkedtek a falak, mondom, Bauman úr valami előleged, művész úr, szó sem lehet semmi előleged. Már a tető felé konkludáltak a dolgok, minden arra mutatott, hogy itt egy ház készül. Egy novemberi délutánon felmegyünk, Bauman úr leszegett fejjel sétál fel és alá, mint bajnok pázmán. Mondom, mi van, Bauman úr? Ha, művész úr! Január 1-től a faanyagok 80, de lehet, hogy 140%-kal emelkednek. Mennyi pénzre volt? 5 millió forint. Átadtuk. Azt hittem, az 5 millió forint átnyújtása javítja Bauman úr hangulatát. Nem így tört. Bauman úr továbbra is leszegett fejjel sétált fel és alá. Mondom, mi a Bauman úr? Művész úr, januártól a burkolóanyagok 85, de lehet, hogy 140%-kal emelkednek. Menj, 8 millió. Átnyújtottam 8 millió forintot. Nem részletezem. Átnyújtottam 22 millió forintot Bauman úrnak ezen a ködös novemberi délutánon. És soha többet nem láttam. Próbáltam felkeresni Pilisegresen a mondott telephelyen, egy gazos telken, egy deszkabódi. Akkor tudtam meg, mi az a korlátolt felelősségű társadalom. Hát utána lekísértem a parkolóba, azt csak fütyülni tudom. Na, hát Darvas Iványra emlékezzünk ezzel a történettel. Hölgyeim és uraim, ne feledkezzenek el arról, e-mail címünk a képernyő alján látható, hogy várjuk a legkülönösebb, furcsább, körmönfontabb, rafináltabb, trükkösebb, viccesebb, mókásabb Guinness rekord kezdeményezéseket. Én magam az első alkalommal soha nem látott mennyiségű savanyú káposztát fogok elhelyezni a nadrágom bal zsebében. Hölgyeim és uraim, ma este egy igazán különleges sódernek lehetnek szem és főtanúi, de mikor nem különleges ez a mi sóderünk, hiszen megmutatjuk önöknek az ország legszebb egyetemista lányát és 2 darab gyönyörű udvarhölgyét, akiknek zavarbaejtő szépségük mellett van sötnivalójuk is. Jön tehát a Miss Universitas szépségverseny győztese, Hutkai Brigitta, és udvarhölgyei Németh Barbara, valamint Pataki Ágnes, és ezt a kezdet, hiszen ma esti sóder igazi külön kiadás már megint, mert jön az ország 5 legmulatságosabb, legfelkészültebb, legbelevalóbb vőféje a legautentikusabb zsűrivel, de hogy ki lesz a legjobb, azt a végén önök döntik majd el. Jön tehát a sóder nagy vőfé versenye 5 darab vőféjjel. Zenei színpadunkon egy igazi különlegesség, a Quimby, és ez még mindig nem minden,
Bemutatjuk önöknek azt a fiatalembert, aki hobbi hegymászóként, első magyarként, magyar állampolgárként, de ha másodikként, azzal is kiegyezünk, jutott fel, mit feljutott, felsettenkedett csendben, egyszer csak ott volt a Mount Everesten, Jelinko Attila. Most Kuszber Péter űzi Luandát és a Söderbendet, mi pedig azonnal jövünk a Design Centerre. Jöjjön el a legendás Söder stúdióba, és vegyen részt a show felvételén. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban. Keressük az ország első számú karaoke sztárját. Ha nem mindennapi énektudással és annál is több exhibicionizmussal rendelkezel, és szeretnéd elvinni az 1 millió forintos fődíjat, várjuk jelentkezésed. Esti Söder, a nagy karaoke bajnokság. Nem sokára itt, az RTL Klubban. Hölgyeim és uraim, a mai alkalommal egy klasszikus vegyes Design Centerrel jelentkezünk. Na fiatalok, was ist das? Sto eto? Keszkösszé? What is this? Habverő, ugye? Habverő, de nem csak. You know? You must be creative man. Kérlek szépen, véletlenül van nálam egy PEC fejlámpa, nincs jelentősége. Ezzel szoktam sátrat verni ittasan. Na most ezzel elmész a diszkóba. Érted? És egy személyes stroboszkóp. Nézd meg, hogy micsoda valósággal a csajokat megdémonizálod ezzel. Egyébként jól működik. Ahol fát vágnak, ott hullik a forgás. Egy kedves nézőnket megihlette valamelyik elbeszélésem. Ez egy családi történet. Volt egy idős, ám de részeg, viszont büdös néni, aki vigyázott rám gyerekkoromban. És szilveszterkor anyáik elmentek mulatságba, reggel 5-kor hazajönnek, benyitnak, és Mária néni éppen mesél. Én éber vagyok, mint a csík, és a következő mondat hangzott el. És jött a boszorkány a szőr sapkával. És most egy kedves néző erre való tekintettel elküldte nekem ezt a sapkát, amit most megpróbálok kulturáltan levetni, mert az én fodrászom piros ilyenkor már a szamuráj kardját feni, és beledől. Púdréjét telefon, kisgyerek. Érted, hogy közben is, amíg nézed, érted magad? Érted addig? Ez az izé, Bódi Szilvi mondta a tévébe, Bódi Szilvi azt mondta a tévébe, csávom 1 milliós konyhát csináltatott, de főzni nem tudok, ezért szakácsot fogadunk. Hát mondom, érdemes volt. Tényleg. Na, szóval, Ez egy működő telefon, ez pedig egy telefonnak látszó, tessék, úgy látom érdeklődés mutatkozik, úgy a kamerának szépen. Hoppáré, vigyáztam! Az pedig egy sminkszett. Tehát ezzel lehet. Na jó, hát akkor elmondom röviden. Mi a különbség Bach és Maszkányi között? Bach tudott 2 éves korában Maszkányi, de Maszkányi nem tudott 2 éves korában bakni. Tehát itt van egy valódi tükör telefon és egy telefonnak látszó festékes szett. Ezt tetszik? Ez karaj, ugye? Jó, mert öreg azt, hogy este is tud vele menni az ABC-be. Érted? Nem ütik el. Nem? Érted? És hogyha valamit mondjuk beleszórsz, hát legyen az egy pinaszőr sapka, akkor lehet változtatni a fényviszonyokat.
Dehogy nem. Hát, na várjál, benyúlunk. Szóval ez egy ilyen bevásárló szatyornak. Hogy azért, hogy télen is, nyáron is tudjunk biztonsággal cseresnyét szedni. Lásd zsiráf és a nyúl esete. Vagy az egyszeri gusztika azt mondja, a buka kimentek a kertbe cseresznyét szedni, hát ezt csak ismerjük. Aztán nem, esik a hó. Tudom, sál, sapka. De! Ez rendben van, de amikor ennek az eredetiével találkozol, azért az csak mellbevágó, de itt nincs vége a történetnek. Megkérdeztem a drága feltalálót, hogy miért vezet 3 falétra a fára. Tudják, mit mondott? Azért, mert a negyedik elkorhadott. Egy állásinterjún megkérdezik az ipsét, hogy mit tart a legrosszabb tulajdonságának. Azt mondja, az őszintességemet. Hát nem hiszem, hogy az őszintesség az rossz tulajdonság lenne. Ki a f***t érdekel, hogy te mit hiszel? Hogy nem? Egy kisvárosba, vagy egy nagyobb községbe, vagy egy faluba ketten indulnak polgármesternek. Az egyik a doktor, a másik egy helyi notabilitás, aki már egyébként 2 ciklust letöltött. Na, este borozgatnak, tulajdonképpen jóban vannak, csak hát így a választási kampány kapcsán ugye kicsit kiéleződik a helyzet. A polgi panaszkodik, ugye a volt polgi, aki szeretne újrázni, ugye? Volt polgi panaszkodik, hogy hát mintha ilyen aranyeres problémái lennének. Pii! Semmi baj, Jenőkém, holnap gyere be a rendelőbe, megnézzük, 1001 módszer van. Fagyasztunk, varrunk, nyesünk, kúppal megjavítjuk, mindent. Na, másnap a polgi begyesszel, letolja a gatyát, térdkönyök helyzet. Doki nézi, nem lát se. Rári lámpát, spotlámpát, sem. Széthúz a nagyító, semmi. Azt mondja, hát neked nincs semmi bajod. Azt mondja, tudom, csak meg akartam mutatni, hol lesz ő, te polgármester. Tisztelettel! Még egy utolsó kampány előtt állunk, nem túl nagy az érdeklődés. A jelöltek a legkülönbözőbb eszközökkel próbálják magukra felhívni a figyelmet, ugye egy szerencsétlen polgármester jelölt jeges vödröt zúdított a fejére, ugye ez egy ilyen külföldi ötlet. Na, elég az hozzá. Mindenképpen, akárhogyan is alakulnak a dolgok, pénz nem igen van. Tehát tulajdonképpen a kampánynak takarékosan kell folynia. Hogyan képzeltünk mi el egy takarékos kampányt? A pártok az esélytelen körzetekben csak egy hologramot indítanak. A kampány körutat a 4-es-6-os villamossal teszik meg. Az irat megsemmisítőket kiárusítják, ezentúl a tagoknak meg kell enni a dokumentumokat, mint az illegális párt idejében a névsort. Nem szerveznek sajtótájékoztatókat a nagy nyilvánosság részére, csak szólnak a büfés marikának. Általa minden kiderül. A képviselőjelöltek kopogtató cédula helyett üres üvegeket gyűjtenek. A pártvezetők tűzifát és ingyen ételt nem osztanak, de a piros lámpánál 100-asért lemossák a szélvédőt. A szórólap alján diszkrét felirat. Ha elolvasta, kérjük hozza vissza. Magdi anyusta lista vezető váltja az 1 eurós boltok homlokzatán. A politikusok szavaz rám szendvics emberként, ugye táblával járják a Váci utcát. Még a választások előtt ünnepélyes keretek közt újra átadják az 1-es, 2-es és 3-as metrót, a Megyeri hidat, és nemzetközi megaberuházásként a Dunát is. Hölgyeim
és uraim, nemrégiben a közmédia napja alkalmából ugyanitt, ugyanezen a helyen, a kedves nézők jóvoltából alkalmi Design Centert barkácsoltunk össze. Most ebből adunk némi ízelítőt, hogy a szélesebb közönség is megismerhesse ezt, részben bejátszásokkal, részben pedig itt jelen lévő tárgyakkal. A bejátszásokra azért vagyunk utalva, egy kollégák szerencsére fölvette, mert például a most következő fiatalember az egész egyszerűen elsöpört utána. Úgyhogy arra kérem a kedves kollégáimat, hogy ezt a fiatalembert ezzel a kis játékautóval mutassák be. Szevasz, Csabi! Jó estét kívánok! Hát szeretném, hogyha megkérném, hogy jöjjön rá, hogy mit tud vajon. Hóban? Hát nincs szemüvegem, úgy kezdődik. Na tessék, itt megnyomtam a két kereket. Igen, világít. Már világít. Igen. De ezen kívül még tud mást is. Gondolom, hogy... Én sejtem. Ez fényképez itt, ugye? Igen, ez. Igen. És akkor ezt ki lehet nyitni? Igen, igen, az nem játszik. Várjál. A másik fele inkább. Milyen másik fele? Ez a rész. De segíthetek is. De érdekes, hogy az új generációt úgy idegesíti, ha mi hülyen állunk valamihez. Érted, hogy már agyilag teljesen ki van a krapek, hogy ezért már fog már meg, egyébként sokkal jobban haladnék, ha lenne szemüvegem, mert nem nagyon látom. Akkor esetleg az első kerékkel? Hát várjál, lehet, hogy valamit meg kell... Várjál! Azaz. Itt már gyengül. Itt kell nyomni. Nem. Nyugi. Csávó szeretne gyorsabban haladni, de nem tudja, hogy öreg autó szivatóval indul. Hát öregel. Az az akkumulátora lesz egyébként. Melyik? Tehát, hogyha ezt... Ha ezt kinyitjuk? Azt inkább nem, azt nem kell, más, jó, feléről, akkor meg kell eltolni, nem? Nem, de majdnem. Dörzs elektromosság. Nem, igaz sem. Nem, ezt megnyomtam, itt megnyomom. Beteszem az alsogatyába, hát ha történik valami. Nem? Na jó, hát ez csak ilyen tréfa volt. Kérlek szépen, ja, várjál, itt talán van valami. Az a töltője. Aha. És ha annyit segítek, hogy mobiltelefon. Itt van! Hát ez nem jutott volna az eszembe. Váradi Csaba úrnak köszönhetjük. És kedves Csaba, ezt te használod? Igen, igen. Tehát ez a te mobiltelefonod gyakorlatilag? Így van. Hát köszönöm szépen a bizalmat. Jó, hát ez isteni. És ez Magyarországon nem kapható, gondolom. Én ezt Moszkvából kaptam. Moszkvából? Ja, Istenem, annyi minden jó jön a Moszkvából. Honnan vannak neked levelezzel szovjet pionírokkal, vagy? Honnan van neked moszkvai kapcsolatod? Hát én egy orosz-magyar cégnél dolgozom. És így. Akkor jól tudsz oroszul? Hát most tanulom. Most tanulsz? Aha. Mi tanultuk 20 évig. Még egyetemi államvizsgán is volt olyan évfolyamtársam, akinek a skólaszót kellett ragozni, és mondta, hogy ja, skoljutű, skoljos. Ezt már érted? Tehát igeként ragozta a főnevet, ugye? De jó dolog ez. Na isteni, és mit csinál ez a vegyes vállalat? Kinek jó ez? Kivel van kibaszva? Nem, a vegyes vállalatnak ez a lényege, valakivel ki van? Hát ez a cég, ez borászattal foglalkozik, na! És Oroszországba visszük ki a magyar. Helyes. Azt már régen is próbáltuk, a tablettás készletet odatoltuk. Odatoltuk a tablettás készletet az aranyháromszögből, de van kérlek szépen az aranyosé nevű munkatársam, aki most már stand-up művész, neki van egy állapósa, aki munkásőr volt, tehát a anyósának az élettársa, mondjuk így, és megy ki hozzá, van valamilyen szőlő, mit tudom én, dzsumba, és mindig megkérdezi az öreg, hogy milyen bort kértek, fehéret vagy vöröset. Mondták, hogy vöröset. Erre kijön egy marmonnal, ami színátlátszó. Mondják neki, hogy de Guszti bácsi, ez fehér. Nem úgy, ja. Na, hát ez dicséretes, és legyen ebben a dologban sikered. Csaba, köszönöm szépen, remekül. Most következik egy kis kínai agyag szobrocska a kulturális forradalom idejéből.
Hát kérem szépen, próbálom elemezni Salamon Miklósné Marika küldeményét. Ó! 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 Hát kérem szépen, itt egy forradalmár varrónőt látunk. Gondolom, hogy kínai eredetű, és talán vagy kínai, vagy észak-koreai, de inkább kínainak mondanám, és talán a kulturális forradalom idejéből, ugye, ahol hát egyrészt hordozható varrógépen dolgozik, egyébként 24 órán belül Thailandon most is csinálnak öltönyt, tehát este lemész papucsba, és reggelre hozzák az öltönyt. Miért eddig nem ő volt? Hú, de merész! Hú, de merész! Na! Na most, mindazok a digitális funkciók ma már egy fél mobiltelefonban benne vannak. Telefon. Halló. Korrektem. Működik. Na most, ha valakit keresnek, valakit, halló, hogy itt honnan, Smucelka? Nem tudom, megnézem a fürdőszobába. Leteszed, és addig ad zenét. Addig adod neki a zenét? Természetesen Fűr Elíze. Ettől tudok ölni, a Fűr Elízétől, meg karácsonykor az Ottannenbaumtól, amikor már novembertől nyomják, mi diszkoritmusban. És mire már karácsonyfalra kerülsz, már tikkelsz egy picit, hogy Ottannenbaum. A cigitartó jól van megoldva, lehet, hogy nem is cigitartó. Mert mi van, ha ceruzák vannak? Mert lehetne ceruzatartó is. Most mi lesz a fordulónál? Megoldja! Ez lehet ilyen kínáló is. Tehát mit tudom, hogy négy vendég jön, akkor négy sósbogyoró. Tehát egy ilyen szolid kínálás. Itt van egy fiatal pár, a csaj fuvolázik, hát nem azért. Ez még rendben van, de a csávó miért szakszizik? Régen mondtuk, hogy a Moszkva téren találkozunk a gombánál. Ez a gomba az óra alatt. Tehát ezek erősen itt randiznak. Hölgyeim és uraim, ennyi volt már a Design Center. A sódervadalok száma a képernyő alján látható. Hölgyeim és uraim, ma este nálunk láthatják azt a fiatalembert, aki egyszeri bróker létére szép csendben az első magyar hobbihegymászóként folyamatos életveszéllyel dacolva felosont a Mont Everestre. Jön egy igazán furafazon, egy igazi őrült, Jelinkó Attila! Férfi nézőinknek már nem kell sokat várniuk, hiszen perceken belül belépnek a stúdióba az ország legszexisebb, leggyönyörűbb egyetemista hölgyei, akik okosak, mosnak, minden. Sütnek, főznek, integrálnak, portörölnek, és részecske gyorsítót építenek. És kezdünk nem sokára az ország öt legjobb büféjével. A színfalak mögött már egytől egyig várják, hogy megmutathassák, mire képesek, és bebizonyítsák önöknek, ők nyerik majd a Magyarország legjobb büféje címet. De hogy ki lesz a befutó, azt hamarosan önök is meglátják. Itt a Schöder nagy büfé sójában, öt fővel. Innen folytatjuk, ne menjenek messzire. Perceken belül férfiak ezrei hevernek a lábuk előtt. Szépek, szexisek és okosak is. Csak a Schöderben. Jönnek az ország legszebb diáklányai. Aztán kezdetét veszi a verseny. Jön a Schöder nagy bőfély versenye. De ki lesz a győztes? Az esti Schöder azonnal folytatódik a reklám után itt az RTL Klubban. Jöjjön el a Schöder stúdióba, és élvezze a poénokat az első sorokból. Jegyek kaphatók a Ticket Express jegyirodákban.
Ha képes vagy bármilyen speciális eszközzel vagy testrésszel sört nyitni, ne csak a barátaidat kápráztasd el. Mutasd meg tehetségedet az egész országnak, és vidd el a fődíjat, 10 karton sört. Várjuk jelentkezésedet az alábbi címeken. Esti Sóder, a nagy sörnyitó verseny. Hamarosan az RTL Klubban. Sztárok, sztorik, fazonok, külön kiadások, botrányhősök, politika, közélet, és a show folytatódik. Tabuk nélkül Magyarország legnézettebb talkshowja, vadonatúj nézőkkel, az RTL Klubban. Pillanatokon belül férfiak ezrei hevernek a lábuk előtt. Szépek, szexisek és okosak is. Csak a Sóderben. Jönnek az ország legszebb diáklányai. Aztán kezdetét veszi a verseny. Jön a Sóder nagy bőfély versenye. De ki lesz a győztes? Az Esti Sóder most folytatódik itt az RTL Klubban. Uraim, a Sóder színpadán három gyönyörű ifjú hölgyet köszönthetek, az idei Miss Universitas győzteseit. Három olyan egyetemista leányzót, akik nem csak külső adottságaikkal, de bizonyítványukkal is méltán büszkélkedhetnek. Íme a szépek és okosak, tehát az ország három legszebb egyetemistája, Hutkai Brigitta, Németh Barbara és Pataki Ágnes. Azt szeretném azért, ha röviden elmondanátok, hogy mit tanultok, milyen irányba. Én a Budapesti Műszaki Főiskolára járok. Harmadéves marketing, illetve projektmenedzser vagyok. Ezt régen úgy hívták, hogy építésvezető? Még régebben pallér. De az nem baj, csak hogy tudjuk, mert ugye most már a takarítónők sincsenek igényei asszisztensek. Annyi, tehát ez nektek természetes, csak ugye más generáció, tehát kell tájékozódnunk. Barbara, Németh Barbara. Igen, én andragógia szakos hallgató. Na ezt nem tudom, mi az? Igen, én is először a szótárban néztem meg, de nem találtam. De akkor már fölvettek? De ez, de nem tudom én se, hogy mi. Pontosan meghatározni még a tanszékvezető sem tudta. Úgyhogy ez de egy... ő vezeti a tanszéket. Igen. Minden alaptantárgyat, tudományt megtanulunk, pszichológia, szociológia, filozófia. Úgyhogy nagyon érdekes, aztán majd a végén kisül, hogy mi lesz belőle. És esetleg már így modellkedsz is, vagy... Igen, fotómodellként szoktam megjelenni. Az alacsonyságom miatt, mivel csak 170 cm vagyok. Az tök jó, az én is annyi vagyok. Pataki Ágnes. Én a Budapesti Gazdasági Főiskola kommunikáció és médiatudomány szakos hallgatója vagyok. Hát csak rengetegen vagytok, ugye? Hát, Ágikám, erre a versenyre bárki jelentkezhetett? Akinek volt diákigazolványa, az igen. Diákigazolvány az feltétel. Tehát aktív tanulónak kell lenni, ez volt az egyedüli kikötés. Nappalin? Igen. Igen, de lehetett levelezős is, tehát az volt a lényeg. Lehetett levelezős is. Jó, ez megnyugtat. Fogadhatlak-e benneteket? Szívetek mi mértékben ski által foglalt, ha nem miért, nem skinek? Ezt azt hiszem sikerült egyszerűen feltennem. Én már megtaláltam a szívem párját, mégpedig egy vőlegény személyében. Vőlegény! És hol lesz a, vagy még a részletekről nincsen szó? Nincs. Most még próbafekvés. Igen. Barbara, Ágnes. Az én szívem még szabad. Jó tudni. Magas. De magas, szőke, kék szemű fiatal emberek. What's your problem? Igen, és fontos kritérium. De fontos kritérium még ezért. Ezek kritériumok, hogy... Ne, de kicsoda ilyen, Leonardo DiCaprio-szerű ilyen nyálgép? Nem, nem magas. Magasabb? Persze, magas legyen, szőke, kékszem, magas, és szőke, fontos, hogy udvarias legyen, mivel... Udvarias? Persze a fiatal emberek előszeretettel feledkeznek meg bizonyos
Tényleg? Bunyeszek a srácok? Bunyeszek. Nekem van párom. Két helyes. Éve. Helyes. A Barbie-nak volt egy sztoria kicsit rámenős udvarlókkal. Az hogyan esett, és mikor volt? Hát régen... a barban. Ja, pardon, várjál, újra vesszük. Ja, mert ő Brigitta, de azt hittem, csak félszemmel kell oda néznem. Várjál, újra kezdjük, beszarsz, figyelj! Barbara! Igen. Úgy hallottam... Volt valamilyen rámerős udvarló sztorid, ami hát tulajdonképpen aztán majdnem, hogy elég kellemetlenül végződött. Hát szinte minden alkalommal, amikor én szeretnék elmenni szórakozni, akkor rengeteg tolakodó. Igen, mondhatjuk így is, elég sok incidens adódik. A legutóbbi például egy tömegverekedéssel zárult. De hova jársz? Tehát hol vannak ilyen jó tömegverekedések, hogy menjünk mi is? Hát ahova megyek? Itt állok 54 évesen, még nem voltam tömegverekedésben. Szóval volt egy nagyon kitartó udvarlom, akinek a találkozását, a közeledését nem vettem jó névvel, ezért odajött egy fiatalember, és nagyon lovagias módon megvédett engem. És akkor sorba jöttek a fiatalemberek, akik engem mind meg akartak védeni, akik aztán egy csoportba gyűltek. És végül összevesztek, hogy ki lesz az, aki engem megvéd. A legjobban megvéd. És én külső szemlőként végül végignéztem a verekedést, ami kitart miattam. Ami miatt a törkez, Isten! Hát, és így ültél épp egy kis pinakoládával, hát nézd, mind miattam verekszik. Ez a sok kis Perla Heider, mi? Hízott a májad! Ági. Rólad azt hallottam, hogy nálad egy orvos is bepróbálkozott. Biztos nem fizettél vizitdíjat. Franciaországban voltam síelni, és valóban megbetegedtem. Muszáj volt felhívni az orvost, aki fel is jött, megvizsgált, és nemzetközi nyelven elmutogattam neki, hogy mi a bajom. Nem volt temperature perfect. High! Throat ill! Na igen, és akkor... Mi volt ugye... még? Széklet? Kaptam egy injekciót a hátsomba, és... A popidba! Ezután természetesen én hason feküdtem, mire a nővérem rácsapott egyet a hátsomra, és közölte velem, hogy na, hogy vagyok. Én meg így csak nyögtem egyet, hogy mondom, kösz, most kaptam egy injekciót. Ja, így barátilag megjött, hogy hát dur! No kérem szépen, hát akkor itt most következik egy kis Söderbéri fejkopogtatás. Most vizsgázatok kell fábriológiából. És lesz valami következménye, ha esetleg nem tudjuk rá? Nem. Ez az. Vizsgázóknak kell esélyegyenlőséget biztosítani. Mire használják a vietnámi balzsamot? Ezt már hallottam tőled. Igen? De fogalmam sincs. Hát az általában vérbőséget okoz. Itt, ott és amott. Testrészt meg illant meg a showmannek, amikor kirohant a szobaszaunából. Hát kérem, gondolkozzék. Hát próbáljon logikusan következtetni. Hát ismeri a showmant, nézi a műsorait. Melyik showman? Parancs? Melyik showman? Hát drágám, a kettesség. Ez volt a szom, de húzzunk egy harmadikát. Nem tűnő a húzzunk, ki nem tudom. Ilyen. Ki ez a két gésa, aki a vonaton utazik? Hú. Ezt 120-nál többször nem beséltem el.
Két gése utazik a vonaton, egyik a Gárdonyi gése, a másik a Jókai Mor. Gratulálok! Ősszel akkor, igen, Ágnes. Én azt húztam, hogy kicsoda Ica és Ilonka néni. Igen. Ilonka néni nyilvánvalóan te vagy. Nem? Hát én alakítom, igen, hát mondjuk a szomszédasszonyom, Ica, igen. Ica, őt nem tudom név szerint. Köszönjük szépen, Pataki Ágnes, Németh Barbara, Hutkai Brigitta, ez csak egy játék. Köszönjük szépen, azonnal folytatjuk a nagy bőfős showval. Keressük az ország legszebb diáklányát. Ha 18 és 26 év közötti, nem mindennapi külsővel rendelkező diáklány vagy, és szívesen elvinnéd a fődíjat, várjuk jelentkezésedet az alábbi címeken. Esti Sóder, az ország legszebb diáklánya. Hamarosan az RTL Klubon. Hölgyeim és uraim, itt a nyár, a nagy házasodási szezon, ami régebben persze nem volt úgy, mert nyáron volt ugyebár a munka dandárja, de újabban nyáron házasulnak elsősorban, mi pedig közszolgálati jelleggel elhoztuk önöknek az ország első számú vőfélyeit. Hogy ki a legjobb, az természetesen önök döntik majd el. Jöjjön tehát a Sóder nagy vőfély versenye. Mielőtt azonban belecsapnánk a lakodalmi levesbe, kérünk kettő darab vállalkozó szellemű férfi és női nézőt, tehát összesen négyet, akik zsűrizni fognak. Már is így? Ilyen kedv van? Be vannak építve. Jó. Jó. Parancsoljatok. Hát nem kellett kétszer mondani. Szék a miénk? Igen. Igen. Foglaljatok el. És akkor ti ketten? Foglaljatok helyet. Ezt használni lehet ezeket? A kellének? Majd igen. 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 Kaptok egy kis kelléket. Jó néz ki ez a piros inger. Ez odaállatos. Design szemben. Csodálatos szépségű megjelenést. Ah, biztosít ez neked. Hölgyeim és uraim, a színpadon elsőként Tic Tibor. Hát szép jó estét kívánok mindenkinek. És hát irigyelheti ezt az estét nagyon sok katona. Mert most jön a legjobb, a lakodalmi lakoma. Mert jártam a konyhába, megkerestem a fejest, aztán szóltam neki, hogy ennénk egy kis levest. El is készült ez a neves leves, ettől lesz az ifjú pár igazán csak heves. Mert fölött abban halom csirke, kacsatyúk, meg pulyka, és látta ezt egy egész marha csorda. A csorda bikája, annak a szarva meg a farka, így hát ha vőlegény, megeszi a javát, az éjszaka még akár bikának is gondolhatja magát. Na jó étvágyat kívánok mindenkinek! Megesett ez veled valójában, vagy ezt rendszeresen így ugratásként eljátszátok? Hát igen. Mintha elesnétek. Van, mikor így szivatjuk meg őket, van, mikor úgy, de most éppen ez volt. Most éppen ez volt a tarsolyban. Kérem szépen. Na most én lakodalomhoz híven készültem egy hagyományos lakodalmas játékkal is, mert a legtöbb, amit tudni kell egy hölgynek, nem más, mint a tojás kezelése. A tojást cefet jól kell tudni kezelni, ennek a dolognak érdekében kérném Sanyi urat, hogy talpaidat tedd ide fel, mind a kettőt. Hova? Ide föl. A talpaimat? Persze. Hát akkor hol ülök? Sehol. Állni fogsz. Állni fogok. Így van. Igen. Ne arra nézd, mert nem falra vetít, előre. Jó? Igen. Petra, léci, lábnyomoz ide. Jó mondom, Petra, ugye? Igen, igen, igen. Egy nagy tapsot neki megérdemli. Szélső kezedbe véve tojást, vigyázni, mert teljesen nyers. Ha eltörik, az a szívás, nem a falát. Na, tehát szélső kezedbe veszed a tojást, Sanyinak a szélső lábán lentről fölfelé elindított nadrágszáron, tojás belül, kész kívül. És az a lényeg, hogy fönn iránycsere, és onnan szabad esésben nem kell, de le lehet vezetni. De a kezemmel? Kezeddel, ez a végvezeted. Most a dolog, amire közben figyelni kell, hogy amelyik tojás bemegy, az jöjjön ki.
Azaz. Belül. A tojás belül. A tojás belül. Itt. Az a nadrág szárba. Belülre tojás. Jézusom. Az, nem Jézusom, tojás. Itt elő érdemes. Elő. Ledrukkolni. Kívül fogd meg a tojást, és valadat vezess végig, fölfelé, nagyon jó, vedd be! Arra vezessd át! Nagyon jó! Na fogd meg, ne leesik! Fogd meg, ez az! Na, de vissza, ide át kell jönni! Oda át, kusom, persze! A lényeg, hogy mindig a szélső lábnál... Megyünk tovább, most már! Túl van a holdponton! Tetra még egy kicsit félünk! Átteszem a másik oldalra! Na tessék! Igen, már csak önvele! Óriási! Szokták kérdezni, hogy ugye milyen szövegeket mondunk meg, meg hogyan, merre, meddig. Na most én nagyjából gyakorlatilag én írom a verseimet. Van is egy nagyon-nagyon tanulságos, nektek is ajánlom figyelmetekbe, meg a Sanyinak is, mert az emberek életútját követi végig, hogyha megnősül az ember 20 és 30 közt, olyan, mint a jófűszeres leves. Ott mondják őrá is, mint a megyére, hogy heves. Mert 30-tól 40-ig, mint a honfoglaló tas, ott mondják majd rátok is, olyan, mint a vas. 40-től 60-ig jól esik a téli kabátban a bélés. Ott mondják az embere, mint a megyére, hogy békés. Mert 60 fölött jön a nyugdíjaskor, hagyjuk hát, hogy amit akar, azt tegye, mert ő akkor is tolna, csak az már nem megye. Köszönöm szépen. Én nagyon-nagyon szeretem a székely embereket. A jó mentalitásuk miatt, az őszintességük miatt mindig kimagyaráznak mindent, de győztesen kerülnek ki a dologból. És ez történt egy ilyen lakodalmi vacsora közben, és a székely családot ült és ette a szájával levest, és a gyerek szürcsölte eszetlenül levest. És ezt mondjuk egy leveshez elmondod? Tehát ez leves, mindig... leves után szoktam, leves után. Hát ha nem mernek rágni. Igen, igen. És hát aztán a gyerek szürcsölte, leves szürcsölte, ahogy most ti nem tudjátok, elég rágos, de nem baj. És akkor rászott az apja, hogy gyerek, ne szüpültjüljél! De gyerek csak szüpültyűt a szájával. Az öreg türelmes székely lévén nem szólt el jó 20 percig, de aztán megint rászol. Gyerek! Mondom, ne szüpültyűjél, mert szájon váglak, s azt szed rossz napodban. De gyerek csak szüpültyűt ezer. Az öreg egy nagy maflás, de gyereknek jó volt a reflexe. Lehajolt, anyát szájba verte. Na, ugyanígy röhögött ő is. És aztán az öreg meg azért csak kimagyarázta, megmondta, hogy ne röhögjé, anyád is szüpültjük. Igen. Igen. Nagyszerű, köszönjük szépen, 4x9x36. Következő vőfélyünk Dékmár Szabolcs. Halljuk szót, uraim, tisztelt nász nép! Bejöttem sokára, de bíztom, mondhatom, nem jártam hiába. Fiatal marha volt ez, alig 30 éves, kinek húsára vár itt oly sok lélek. Nem volt vele semmi gond, ette az abrakot, míg csak végül a fűbe nem harapott. Nosz a hevenyében bőrét levettem, ezen pörköltet ebből készítettem. Fogadják tőlem, kérem, még meleg, mert jobb, hogyha nem hideg. Jó étvágyat kívánok hozzá! No, hát miféle produkcióval kápráztatjuk el a továbbiakban a publikumot? Kérem szépen, van én nékem egy játékom, ehhez a játékhoz szükségem van nekem 4 kalapra, de a 4 kalaphoz szükségem van talán 4 alá... Amiből gondolom béliszt és egyéb ilyen női huncutságokat lehet hörpögni.
Kérem szépen egy kedves, gondolom, hogy tapolcai hölgy régi kalapokkal és sapkákkal lepett meg, ami tulajdonképpen Design Centerünknek egy határterülete. Fogadjuk ezt is szeretettel. Sell Ágnes jó voltából különböző ruhadarabokat kaptunk, ugye? Ez mondjuk 20-as évek? Körülbelül igen. Ez egy ilyen ODH-ből kalaputánzat. De minden körbe jár, ugye? Tehát amióta csak én létezem, a szoknya ment egy ideig lefelé, aztán fölfelé, most már nem tudja, hol jár. Most már nem tudjuk, ugye? Előrébb kell tolni. Hát most nem fogom. Előrébb? Jó, tessék, látom. A gyűjtőknél érzékenyebb lelkületű emberek nincsenek a világon, úgyhogy Ágnes meg őrült, hogy én nem a tökéletes helyre tettem. Most se jó? Így? Na, hát kérem szépen most egy magyar szabadalmat, egy nem mindennapi magyar találmányt ismertethetünk, amelynek megálmodója Gál József úr. Tessék parancsolni! Miről is van itt szó? Amerről sietek leszögezni, hogy hivatalos szabadalmi okirattal rendelkezik. Rugalmas pólya és a szalagszerű anyagoknak fölcsévélésére használjuk. Tehát egy pólyacsévélő, fásli tekerő. Ezzel föl lehet csévélni ezt a bizonyos anyagot ránc és gyűrűlésmentesen, rövid idő alatt. Kérem szépen, eredeti szakmád esztergályos, de itt fémesztergályos vagy, itt faesztergályos. Na üzemeljük be a cuccot, megpróbálom én, jó? És akkor próbáld, hogy csináljam, hol kezdjük? Ide becsípjük? Tehát itt van a hajtókar, nagyon jó, hajtókarra rátesszük, ezzel a kis azt mindjárt felszedjük, az kijár, az nem érdekes. Ugye, tehát egy műanyag csövet rápattantunk, bedugjuk a kart, igaz? És igen, laza húzást adunk neki, és laza húzással szépen feltekerjük, mert aki sokat használ ilyen fáslit, annak ez bizony egy feladat. És hogy állunk a sorozatgyártással? Hát sajnos az nincsen, mivel nincsen egyelőre, hát lehet, hogy most majd jelentkeznek. Mondd is, miért kellett neked ennyi fásli? A fáslit többször föl kell használni, föl lehet használni naponta, többször le kell venni a négy szagokról. Na ez világos, de valami betegség hát, okán? Viszér okán. Na most ez egy másik? Ez ugyanaz. Ó, ez csodálatos, egy diódaráló. Ez olyan száz éves diódaráló felcsippentővel, ugye? Egy könnyű bútorlap, áramvonalasan kivágva, és nagyjából hasonló engerek. Igen, hát ez most igaz, itt nem fém van, környezetbarátabb. Környezetbarátság! Na! Én most nem akarok itt az ördög ügyvédjen lenni, kedves József. Az nem merült fel, hogy gumiharisnyát is lehet hordani fásli helyett? De igen, igen. Na van, jó, csak... Van olyan is, ugye? Na mert erről nekem az jutott eszembe, mikor a öreg székely megnézi a dobozos sört. És veszi elő a bicskáját, és mondja neki a fiatal székely gyerek, hogy édesapám, már van ott arra egy fülecs. Annak, akinek nincs bicskája. Gál József, nagyon szépen köszönjük! Hát reméljük, hogy valakinek megtetszik a találmány. Foglalj helyet! Köszönjük szépen! Ennyi volt már a Design Center. Hát most már azért nagyon reméljük, hogy az évnyitók mindenütt lezajlottak, és az évnyitóval kapcsolatos stresszek, még az alternatív, ugye vannak ilyen alternatív középiskolák, ahol a gyerek eldönt, hogy bemegye vagy nem, ugye? Ez benne az alternatív. Zárójelbe, Óbudán van egy angol iskola. Menj a tandíj egy fél évre. 3 millió forint. Hát hol a faszomba élünk? Hát mi van itt? 3 millió forint, és alig lehet helyet kapni. Hát nem? Hát ezért én Tajföldről Oxfordba végzett nőrszöt hozatok, aki nem csak angolra tanít. Hát nem?
Na kérem szépen, összegyűjtöttünk néhány olyan mondatot, amelyet így nyitók alkalmával nem szívesen hallottunk, illetve nem szívesen hallanánk. Ha finomabban fogalmazunk, mondhatnánk, hogy hallanók. Szeretnék bemutatkozni, Juli néni vagyok, az iskolaigazgató, akit a legtöbben tavaly még Lajos bácsiként ismerhettetek. Külön köszöntöm gazdasági vezetőnket, aki sok új tapasztalatot szerezve a vártnál korábban visszatért hozzánk, miután harmadolták a büntetését. Intézményünk biztonságát az iskolarendőrök mellett szeptembertől iskolakommandósok is segítik. Azt pedig már most megígérhetem, hogy a honlapunkról mindenki letöltheti, és otthon kinyomtathatja magának az összes tankönyvet. A menzár reformélemezést vezetünk be egy neves etióp séf vezetésével. Az, hogy a nyáron akadálymentesítettük az iskolát, nem miattatok van. A tanárok félnek a nyugdíjkorhatár emelését. A tavalyi végzősök közül két főt is felvettek az egyetemre. A többiek pedig sikeresen bekapcsolódtak a közmunkaprogramba. Sok egykori diákunk öregbíti iskolánk hírnevét, házról házra járva, kiváló minőségű tisztítószerekkel. Minden támogatást megadunk diákjainknak, hogy túljussanak az X-faktor első rostáján. Az, hogy egyházi iskola leszünk, nem hoz különösebb változást, hiszen az Úr türelmes, a körülmetélést megtagadókkal is. Anyagi megfontolásból az idei gólyatábor az ICA presszóban lesz este 6 és 8 között. Felkérem a szülői munkaközösség tagjait, hogy fáradjanak ki és vegyék át a lapátokat és a gerebéket. Fölösleges reklamálnotok, hogy a gondok megint részeg. Már 3 éve kirúgtuk, csak nem megy el! Szabóiknak üzenem, hogy meglett a gyerekük a térkép szertárban. Kicsit lefogyott a nyáron. Hölgyeim és uraim, az idén emlékezünk meg az első világháború kitörésének 100. évfordulójáról. A centenárium több honfitársunkat is arra sarkalta, hogy különleges sport vagy művészeti teljesítménnyel hívja fel a figyelmet a békés egymás mellett élés fontosságára. Ma estére két kiváló fiatalembert is meghívtam. Következzék elsőként kerékpáros békenagykövetünk, Zelei József! Cseréljünk helyet, ki jobb szeretek. Így én itt állok a bringádnál. Mi volt az idei túra célja? Hát az idei túra célja az ugye a 100 éves évforduló, tehát a centenáriumi első világháborús